Hát most éppen az van a kamarázva, hogy fekszem a földön, mert megtámadtak a kutyák, és próbálom átadni tőlük. Már jobban belőle. Na, Alma visszament oda, ahol a vad volt. Videót csináltam sokat. Hú, ebből semmicskén barna kupac. Barna kupac. Az lett az egész ilyen hátak, semmi. Se elraktad, Tomi? De Mánába tudtatok menni, meg legyünk. Egyébként a lencsével lehet. A lencsével nincs.